Jótékonysági estet rendez a Rotaract Klub Szeged, a régi idők mulatságait idéző bálnak, bulinak stílszerűen a régi Hungária ad otthont. A rendezvényen az árvíz károsultak javára gyűjtenek adományokat. Szeptember 3-án, pénteken este 9 órakor nyitja meg kapuit a szálló, ahová fiatalokat és idősebbeket is várnak a szervezők. Vendégünk a stúdióban Juhász Péter, a Rotaract Klub Szeged tagja. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Rengeteg a gyűjtés és komoly az összefogás az országban az árvízkárosultak javára. Innen jött az ötlet itt a Rotaract Klub Szeged tájékán is, ugye? Innen is jött az ötlet. Egy kellemes nyári estén az egyik klubülésen az egyik klubtagunk azzal állt elő, hogy rendezvényt szervez majd a régi Hungáriában, és mivel már nem ez az első alkalom, hogy a Rotaract Klub Szeged jótékonysági céllal bulit, estet szervez, ezért arra gondoltunk, hogy miért ne használnánk ki ezt az alkalmat, és miért ne szerveznénk mi is ezen a helyen egy estet az árvízkárosultak megsegítésére. Ezért egy hónapja körülbelül elkezdtünk azon dolgozni, hogy ezen a héten pénteken a Halászlé Fesztivál keretei közt este 9 órától a régi Hungária szállóban ismét egy bulit szervezhessünk több mint 30 év után. Én beszélgettem szüleimmel a napokban azzal kapcsolatban, hogy mikor zárta be a kapuit a régi Hungária szálló, és az interneten is megpróbáltam őket leellenőrizni, és kisebb vita alakult ki, mert úgy hallottam, hogy 1977-ben, legalábbis az internet alapján ez a számot említik, mikor bezárta a régi Hungária a kapuit, de szüleim váltig állították, hogy 73-ban az ő gólyabájukat még ott rendezték, és utána már bál vagy egyéb bulira ott már nem került sor. Milyen lesz ez a pénteki bál vagy buli? Elsősorban hagyjuk, hogy maga a hely határozza meg az estet. Nyilván alkalomhoz illő zenével várjuk a kedves vendégeket, tehát elsősorban nosztalgikus zenék fognak fölcsendülni. Várhatóan a vendégek 18 évtől egészen 60 éves korúakig fognak terjedni. Épp tegnap, mikor szórólapokat hoztam el egy nyomdából, és beugrottam a reggeli péksüteményemért egy pékségbe, a hónom alatt lévő szórólapokat a szép korú hölgy, aki már valószínűleg 50 év fölött lehetett, meglátta, és rákérdezett, hogy régi Hungária, jól látja ezt? És mondtam, hogy igen, a régi Hungáriában ismét pénteken bulit fogunk szervezni. És kicsit ugye elkomorodott az arca, és megjegyezte, hogy hát nagyon sajnálja, hogy ez a szép régi épület hát bezárásra került, és hogy nem igazán rendeznek ott különböző eseményeket. Úgyhogy reméljük, hogy az ilyen korú vendégek is el fognak jönni a rendezvényünkre, és támogatni fogják ezzel az árvízkárosultakat. Méltó helyszínes pénzadományokat várnak nyilván ezen az esten. Igen. Mire fordítják majd ezt az összeget? Vásárolnak belőle valamit az árvízkárosultaknak, vagy magát a pénzadományt juttatják el nekik? És hová jut ez a pénz? Magát a pénzt, adományt tervezzük eljutatni az árvízkárosultaknak, és a felsőzsolcai károsultakkal vettük fel eddig a kapcsolatot. A nyár folyamán én is jártam azon a vidéken, és hát elképesztő, hogy milyen történeteket hall az ember, nyugdíjasoknak gyakorlatilag használhatatlan lett a házuk, úgyhogy valószínűleg minden forint jó helyen lesz ott. Köszönjük szépen, hogy itt volt és elmondta ezeket nekünk. Köszönöm, remélem találkozunk pénteken.